Halihó, sziasztok, Síba vagyok, és ma egy könyvről szeretnék nektek elsősorban beszélni, és ezt már korábban elolvastam, viszont az osztálytársnőim véleménye alapján megnéztem előbb a filmet, mielőtt ezt a videót felvettem, mert azt mondták, hogy az egész könyvet át fogom értékelni, és igazuk lett. Szörnyű volt a film, a könyv először nem volt olyan rossz, de így átlátva, hogy tényleg ez milyen hülyén is nézhetett ki, nem tetszett. Mostanra már nem tetszik annyira, mint mikor elolvastam. Akkor se imádtam, de lássuk, hogy miről is van szó, ez pedig John Green-től a Papírvárosok. Na most én a John Green-es múltamról annyit emelnék ki, hogy én egy könyvet olvastam tőle, az is a Csillagainkban a hiba volt, és az úgy nézett ki, hogy én előbb láttam a filmet, és én azelőtt szerintem vagy egy évvel, másfél évvel már megnéztem a Most jót, és biztos vagyok benne, hogy sem filmben, sem könyvben nem volt nagy szám a Csillagainkban a hiba. Tipikus történet volt, ennek ellenére szerintem a Most jó, az filmben mindenképpen jobb. A könyvét még nem olvastam, az azt hiszem, hogy Amíg élsz. Azonban, ha nem lett volna ekkora hype a könyv körül, hogy úristen John Green, és úristen Csillagainkban a hiba, és úristen, akkor nem imádnák ennyien. Ha egyáltalán imádják még, lehet, hogy ez már ment ez az őrület. Tehát térjünk vissza a mostani könyvünkhöz, ez a Papírvárosok, amit először elolvastam, majd megnéztem filmben. Nos, a többiek mondták, hogy nem lett jó a film, ezt alátámasztom, viszont ne szaladjunk ennyire előre, lássuk, hogy milyen volt a könyv. Alapvetően egy pár délutános, viszonylag könnyen olvasható darabról van szó, szóval ha valakinek nincsen jobb szórakozása, az nyugodtan megnézheti. Ennek ellenére szerintem ezerszer jobb könyvek is vannak, úgyhogy ha valaki mindenképpen ilyesmi kamaszkönyvet szeretne olvasni, az ne feltétlenül ezt vegye a kezébe, persze mindenkinek szíve joga eldönteni, hogy ezt most el akarja-e olvasni, avagy sem. Én azt mondom, hogy inkább ne, de ez mindegy. Alapvetően én azért olvastam el ezt a könyvet, mert a Csillagainkban a hibával a könyvben nem volt, illetve a filmben sem volt vele sokkal nagyobb gondom, tényleg annyi, hogy túl volt hype-olva, és nem értettem annyira, hogy ez miért olyan nagy szám, mert én láttam már ilyet, sőt, még jobbat is. Viszont érdekelt, hogy milyen lehet ez a könyve, illetve úgy elolvastam fülszövegét, és az egy kamaszlány, aki tök menő, meg eltűnik, és akkor a srác meg a nyomába ered. Olyan izgalmasnak hangzott, hogy gyerekek, ebből ki lehet hozni valamit. Ez egy jó történet lehet, de nem volt az, nem tetszett alapvetően. Tehát az, hogy Quentin mit leművelt, az könyvben nekem nagyon nem tetszett, mert egyrészt nem igazán volt személyisége, ami valahol jó, mert főszereplő volt, ami amúgy engem meglepett, hogy fiú, mert általában az ilyen szerelmi történeteknek lányok a főszereplői, szóval ez egy plusz pont a könyvnek, hogy végre fiú volt a főszereplő. Viszont ugyanakkor határozatlan volt, nem tudta, mit akar, és jó, oké, én se találnám ki hamarabb azt, amit ő, de hogy úgy valamit tudnia kellett volna, vagy amire mondjuk a filmben világítottak rá, és ez volt az egyetlen jó pont, hogy is lehet Margóba szerelmes, mármint évek óta nem beszélnek, nem tud róla semmit, azt látja, amit mindenki más, hogy hű, de menő, és milyen jó élete van, és mennyire boldog, aztán azért az alatt, az egy éjszaka alatt, amit ugye együtt keringenek a városban, az alatt ez kiderül, hogy ez nem így van. De akkor végül is kibe szerelmes, ha nem tudja, hogy ki az a Margó, hogy milyen is ő igazából. Ebből mit akartam egyébként kihozni? Ja igen, alapvetően egy nagyon lassú cselekményszálról van szó, amit úgy alapvetően lehetett volna pörgősebben, rövidebben leírni, és nem kellett volna gyakorlatilag semmiről oldalakat írni. Mert az, hogy ő most ott éjszakázik, és nagyon fázik, és nem tudom, ezt le lehet írni mondjuk egyszer egy könyvben, hogy úgy érzékelje az olvasó, hogy igen, Quentinnek most szegénynek nagyon rossz, de nem, ez folyton le volt írva, hogy mennyire rossz neki, és hogy mennyire nem megy neki a nyomozás, de hogy mennyire akarja ő ezt a nyomozást, mert hogy ő most meg fogja találni élete szerelmét, akiről egyébként nem is tudjuk, hogy ki. Margó pedig egyszerűen idegesítő volt számomra, nem csak a könyvben, de a filmben is rettenetesen idegesített. A filmben jobban, mint a könyvben, de a könyvben is. Ugyanis ez a
ez a dolog, hogy annyira valószerűtlen volt, hogy ilyen létezik, van egy számomra, tehát egy ilyen kisvárosban, ahol én élek, és ahol ők is éltek, nekem az annyira valószerűtlen volt, hogy lesz egy lány, aki csak úgy random lelép Mississippi-vel, meg betársult cirkuszhoz, meg nem tudom, nekem ez így nem feküdt, hogy most akkor ki vagy te, hogy azonosuljak veled, hogy azonosuljak Quentin irántad érzett szerelmével, mert nem létezel. És róla nekem annyira lerít, hogy ez csak egy fiktív, kitalált szereplő egy vacakul megírt könyvben, ahogy nem tudtam egyszerűen megszeretni, sőt, kifejezetten irritált már egy idő után a személyisége, pedig alig szerepelt egyébként a könyvben. Ami szerintem egy kicsit meglepő volt. Nagyon nehéz erről a könyvről úgy beszélni, hogy ne spoilerezzek közben, de igyekszem. Volt egy alapvetően karakteretlen karakterünk, Quentin, akinek mindenki a helyébe képzelheti magát, amit tök jó, meg minden, de ettől függetlenül nem volt igazán személyisége, amit én nagyon hiányoltam. Meg van egy idegesítő Margónk, aki eltűnik, és így van valahol az éterben, és így van. És ez minden szerepe, meg az, hogy idegesítő számomra nagyon. Meg akkor ott van a két haverunk, Ben meg Radar. Most nem ragadták meg a figyelmemet, hogy hű, itt van Ben meg Radar, ők így vannak, hogy Ben meg Radar. Ebben a könyvben mindenki csak úgy van, és így sodródik, vagy én nem tudom. Jó, Quentin meg Margot akar ez ellen tenni, hogy csak úgy vannak és sodródnak, de nem sikerül nekik. Tehát alapvetően próbálom úgy átgondolni a könyvet, hogy mintha még nem láttam volna a filmet, ami nagyon-nagyon nehéz. Úgyhogy alapvetően én ajánlom, mert hát egy ilyen 3,5 pontot az 5-ből megadok neki, mert tényleg egy könnyed olvasmány volt, és voltak benne jó részek egyébként, és az alaptörténete jó volt, szerintem kifejezetten jó volt, és ebből lehetett volna egy csomó mindent kihozni. Az, hogy nem hozott ki John Green belőle semmit, az már egy másik kérdés. Viszont voltak benne rettenetesen unalmas és vontatott részek, tehát amikor nem is tudom, 4-en utaznak a kocsiban, és akkor le van írva mind a, nem tudom, 20-valahány óra. Úristen, nem akarom tudni. Tehát nem érdekel az oldalakon keresztül, mert nem csinálnak semmit, mert gyakorlatilag azt írja, hogy ülnek a kocsiban, megbontották ezt meg azt. Ülnek a kocsiban, megbontottak még egy ezt meg azt, és így ez nem egy olyan információ, amit le kell írni minden második mondatban. És akkor most térjünk át egy kicsit a filmre. Arról nem szeretnék sokat mesélni, mert nem lehet. Mert tehát így kezdjük azzal, hogy mondjuk ez a kezem, ez lesz itt a könyv. Jó? Mondjuk ez a könyv. A könyv az így itt van. Meg van így itt ez a kezem, ez a film, és akkor így van, és akkor így van, és nem tudjuk, hogy hol van a film a könyvhoz képest. Mert van a film, meg a könyv, és ez így két külön dolog, mert igazából semmi nem azonos a könyvben, meg a filmben, csak az alap, nagyon-nagyon alap történet, hogy van egy szerelmes fiú, van egy lány, aki eltűnik, és a fiú keresi. Ez mind, ami egyezik. A könyvben 11 küldetés volt, a filmben 9-et említettek meg, és ebből 3-at láthattunk. És az egyik legfontosabb például kimaradt, és teljesen össze voltak vonva ezek a küldetések, és semmi nem derült ki, hogy mit és miért csinálunk, illetve a zárójelenet, hogy búcsúztak el Margóék, az teljesen más volt, az is teljesen más volt, hogy találtak rá Margóra, a kocsi út is teljesen más volt, egy fontos momentuma volt meg a könyvből, és kész, az mind. Tehát gyakorlatilag volt egy teljesen külön filmünk, meg egy teljesen külön könyvünk, és tényleg egyszerűen, ha valaki hamarabb olvasta a könyvet, mint látta a filmet, akkor egyszerűen idegbajt kap ezektől a kis apró, de mégis eltérésektől. És annyira megmondták egyébként az osztálytársnőim, hogy a film nagyon rossz volt a film, és tényleg nagyon rossz volt a film. Nem hittem volna, mert a Csillagainkban a hiba az nem volt ennyire szörnyű. Az nem volt szörnyű, az nem volt rossz, az így oké volt. Oké, ez. Úgyhogy tényleg összegezzünk. A filmet senki nem nézze meg, szörnyű volt, semmi köze nem volt a könyvhöz. A könyvet, ha valaki nagyon akarja, elolvashatja, én nem ajánlom különösebben senkinek. Igazából ennyit akartam volna elmondani ebben a videóban. Úgyhogy van Facebook oldalam, van Aszkafem oldalam, lehet lájkolni, meg kommentelni. Kíváncsi vagyok a véleményetekre, hogy ha láttátok a filmet, ha olvastátok a könyvet, vagy ne adj Isten mindkettő, akkor írjátok meg, hogy ti mit gondoltatok róluk, és én jövök a legközelebbi videóval. Sziasztok!